Csád Gézát Kosztolányi Dezső nevezte el hármas művésznek, éppen azért, mert három művészeti ágban is nagyon kimagaslóan tehetséges volt, ez a festés vagy rajzolás inkább, a zeneszerzés és persze az írás, és végül is az írásról lett híres, de mondjuk egész gimnáziumi tanulmányai során festőnek készült. És nagyon érdekes, hogy ez az egyetlen képe maradt fent 1903-ból, ez gimnázium harmadikos korából maradt fent, de a naplójából tudható, amit egyébként 10 éves korától vezetett, hogy rengeteg képet csinált családtagoknak, ismerősöknek, sőt még Szabadkán egy-egy kirakatba is megpróbálta kitenni a képeit, valószínűleg értékesíteni akarta. Kívül még tudományos tehetség is volt, tehát hogy ez nem csak a magyar kultúra történetében egyedülálló, hanem nemzetközi szinten is. Főleg azért, mert hogy tulajdonképpen amihez nyúlt, az arannyá vált. De azért az látszik, hogy ezek az egyéb művészeti ágak azért nagyon meghatározó módon belejátszottak az ő írói stílusának a kialakulásában is, és a komplexitásában és a sokszínűségében, tehát hogy neki megvolt ez a különleges képessége, hogy a zenei és festői hangulatokat nyelvben is meg tudja fogalmazni. És hát ugye, hogy honnan ered ez a fajta sokszínű tehetség, ezt nagyon nehéz megmondani, mert a pszichológia legtöbbször csak azt tudja tetten érni, hogy milyen élettörténeti vagy kapcsolati hatások azok, amelyek a lappangó tehetséget felszínre hozzák és a kibontakozásukhoz hozzájárnak, hogy konkrétan honnan és miből ered a tehetség, azt szinte lehetetlen megmondani, és ezért is például az angol száz irodalomban giftednessnek, vagyis megajándékozottságnak hívják a tehetséget. Naplóit dekorálta rendszeresen, és hát azok között szerintem fantasztikusan jó rajzok vannak. Tehát... Nagyon ötletes rajzok vannak, nagyon szeriálisak a rajzai, szóval, hogy nagyon sokat és sok helyre rajzolt, és pontosan ez a transformáció, tehát a gondolati tartalom is van bennük, tehát nem csak esztétikai hatás, hanem nagyon ötletes. Ő úgy olyan volt, mint Salvador Dalí, aki azt mondta, hogy nekem nincs szükségem drogra, én magam vagyok a drog. Ez például valószínűleg itt Tolsztojt lehet látni ezen a képen, mert ugye ez a tolsztojános gondolatok és elvek abszolút áthatották Csátot, akihez egyébként Nagy Sándor így a magyar részről kapcsolódott, aki szintén egy ilyen mesterének tekintett Csát. Rengeteg képzőművészeti tárlatra mentek a családdal, főleg az édesapjával, a kis Csád Géza, meg a testvérei, és például Szabadkán a képzőművészeti tárlaton volt kiállítva konkrétan ez a szobor, ez egy telcsede alkotás, és engedélyt kért a tizenéves Csád Géza, hogy lemásolja a telcs szobrokat, és megmaradt a dokumentumok között a telcsedének az engedélye, hogy igen, Brenner József másolhatja az én szobraimat. Igazából a gimi végén, ami nagyon elkezdte érdekelni, az a zeneszerzés, és tulajdonképpen ő a Zene Akadémiára jelentkezett zeneszerző szakra, meg is van az a kotta, az a Hangok nevű kotta, amivel jelentkezett, és ez egy nagyon nagyképű gesztus volt, hogy a saját zeneszerzeményeivel jelentkezett, és nem is nagyon tetszett a bizottságnak, úgyhogy nem vették fel, sajnos. Itt van ez a sikertelen zeneakadémiai felvételi után van az anekdota, hogy a Kosztolányi írt egy levelet Csád Gézának, ez egy nagyon híres levél, amelyben azt írja,
hát nem érdemesebb lenne-e várni egy évet, és újra felvételizni a Zeneakadémiára, és addig elmélyülni a zeneszerzésben, mint most így tingli-tanglizni, vagy máshova jelentkezni, és akkor a 3-as művész helyett semmi művész lenni. Ez egy elég radikális lépés vagy váltás, hogy ezt követően az orvosegyetemre felvételizik, és nem valamelyik művészi szakra, mondjuk teszem az a bölcsész szakra, vagy a bölcsészkarra, mint Kosztolányi. Igen, lehetett volna az a minta, amit Kosztolányi csinált, de amúgy az orvoslás és a természettudományok nem volt messze a családi kultúrától, hiszen az apai és anyai ágon is gyógyszerészek voltak, szóval ez a méregkeverés, a gyógyszerek és a orvoslás, ez közel állt. Az apja is orvosnak készült, és aztán anyagi megfontolásból lett ügyvéd, jogász. És egyébként ez meg nagyon érdekes, hogy a Csát azt hitte, hogy meg lehet azt csinálni, hogy választ egy úgynevezett polgári foglalkozást, és mellesleg művészettel fog foglalkozni. És azt hiszem, ezt nem lehetett ilyen szinten összeegyeztetni, amennyire ő tehetséges volt a művészetekben. Hogy ezt mennyire nem egy személyen belül próbálta megoldani, azt a névválasztás is tükrözi. Tehát, hogy ő a művész énjének egy külön nevet választott, és nem ugyanazzal a névvel futott orvosként, mint művészként. Dr. Brenner József és ugye Csád Géza. Még itt nagyon izgalmas a kották között, hogy például vannak olyan játékai, ahol a nyugatos pályatársainak a neveit kottázza le, zenésíti meg. Ott látható Kosztolányi Dezső, Babics, Móricz, Ady. Az a zene, ami most hallunk, és általában a zene szerzeményeiről elmondható, hogy nagyon impresszionisztikus, nagyon szecessziós, indás hangzás világa van. Kicsit hasonlít Debussy zenére, meg úgy amúgy a századforduló kortárs modern zenéire. És mi is volt Bartók Bélával? Igen, nagyon sok zenekritikát írt, nagyon plastikusan és nagyon értően írt a zenékről. Nem csak a kortárs zenékről, Griegről vagy Debussyról, hanem igazából a 19. századi zeneszerzőkről, Wagnerről, Beethovenről, stb. És igazából az elsők között volt, aki felismerte Bartók Béla zenéjének hihetetlen modernitását és eredetiségét. Egyetemre járt már, és végig zenekritikákat írt, főleg a Nyugatban. A Nyugat első számában is már egy zenei ihletésű esszével, novellaszerű esszével szerepelt. A festmények, ahogy a szobor is az előbb, azokon a képzőművészeti tárlatokon szerepeltek, amiket Csát is látott a családjával, és ebből is látszik, hogy tulajdonképpen a highlightokat látta és értette, ami itt mögöttem van, az Ripurónainak egy festménye, meg Gulácsinak a Régi kert című festménye, úgyhogy abszolút képben volt a modern vizuális kultúrában. A levelezésből még azt is tudjuk, hogy Sassi Attilát is felkérte, aki szintén ez a nagyon indás, tusrajzos, szecessziós, grafikus művész, de végül egyik sem készült el, és ezért lett az, hogy a Varázsló halála, illetve a Varázsló kertje novellás kötet, az egy ilyen nagyon natúr kiadásban jött ki, de a novellák pedig nagyon szecessziósak, és ez a kert motívum, meg ez a füllett, virágos, kertes, szecessziós, lélektanos novellák teljesen áthatják. Egyébként ott van az a novellás kötet, a maga kis puritán tényleg az. Kivitelezésével, ami meg mögötte látunk, az meg Csátnak a kedvenc parfümje.
egy abszurd része a kiállításnak, tulajdonképpen egy átmenet a fiatalkorból, meg a szecessziós alkotós időszakból egy nagyon terhes időszakban, amikor már a kényszerképzetek eluralták Chartnak az elméjét, viszont ez egy cezúra, látszik is, hogy nagyon tulajdonképpen steril térben vagyunk, és ez jelzi az ő tulajdonképpen elmeorvosi, meg orvosi működését, ami nem utolsó, és tulajdonképpen jelentős is az életműben, meg az orvostörténetben is azt hiszem, hogy azért van nyoma. Így van. Hát ugye Chart orvosi érdeklődési elsősorban a pszichiátriát, vagy a klinikai pszichológiát jelenti, és hát ugye ebbe hihetetlen vitalitással, vagy motiváltsággal vetette bele magát, és nagyon hamar mély ismereteket szerzett az akkoriban nagyon nagy újdonságnak és szenzációnak számító pszichoanalízis tudományából, és hát nagyon sok szinten hatott rá szerintem a pszichoanalízis, íróként is, meg tudósként is. Ugye azt lehet látni, hogy az irodalomra, művészetre egyébként is hatást gyakorolt a pszichoanalízis abban az időszakban. Az egyetlen olyan pszichológiai irányzat, ami valóban hatással volt a művészetre. És hát ugye a Chart a freudizmusból, főleg az első időszakában nagyon sok mindent tanult. Ugye az álmok, a fantázia, a tudattalan, az erotika, a gyermekkor fontosság, ezek mind-mind olyan témák voltak, amelyeket iránt ő ösztönösen is érdeklődött, de a pszichoanalízis elmélyítette és összetettebbé tette az ő ez irányú érdeklődését, és hát ugye ez a léleklátó adottság, ez nagyon erőteljesen tükröződik az első novellás kötetben. Tehát itt arról lehet beszélni, hogy itt még a pszichoanalízisnek egy pozitív értelmű recepciójáról van szó. Aztán utána, amikor elkezdett ő orvosként és pszichiáterként is ezzel foglalkozni, akkor valószínűleg ez nagyon sok mindent megváltoztatott benne, nem feltétlenül a pozitív irányba. És hát ugye lehet tudni, hogy abban az időben a két világ, a pszichoanalízis és az irodalom egyébként is szorosan összekapcsolódott egymással Magyarországon, mivel a magyar orvosi közeg nagyon ellenségesen viszonyult a pszichoanalízishez, viszont a nyugat és a progresszív értelmiség felkarolta a pszichoanalízisnek a kérdését, és hogy a magyar írók, Kosztolányi, Karinti nagyon jóba voltak a magyar pszichoanalízis vezető alakjával, Ferenczy Sándorral. Most Chart Géza nagyon fiatal orvosként 1910-ben a Moravcsik klinikán kezdett el dolgozni, és Moravcsik Ernő egy kivételes egyéniség volt abból a szempontból, hogy ő engedte Chart Gézának, hogy a betegeken a pszichoanalitikus módszerrel próbáljon segíteni. És amit Chart ezen belül csinált, az teljesen unikálisnak tekinthető, ugyanis ő gyakorlatilag egy olyan módszerrel kezdett pszichotikus, elmebeteg emberrel, egy nővel foglalkozni, ami abban a stádiumban még egyáltalán nem volt alkalmas arra a pszichoanalízis, hogy ilyen mélységű, súlyosságú zavarokkal foglalkozzanak. Ráadásul ugye Chart nagyon fiatal volt, és hát ugye Chart ezt a hosszantartó mély terápiás folyamatot aztán megörökítette az Elmebetegségek pszichikus magyarázati című könyvében, amit az utókor úgy ismer, hogy egy elmebetegnő naplója. Ebben Chart kifejti a saját elméletét az elmebetegségeknek a működéséről, ami megint csak egy nagyon unikális dolog, mert abban az időben még nem volt pszichoanalitikus magyarázata a skizofréniának és más elmebetegségeknek, tehát ő tulajdonképpen meg akarta reformálni ezzel a pszichoanalízist a saját szájíze szerint, ami egyáltalán nem tetszett például Ferenczy Sándornak és az akkori pszichoanalitikusoknak. És én valószínűleg tartom azt, hogy ez a hosszantartó kapcsolat ezzel a súlyosan beteg nővel, ez negatív hatással volt Chart Gézára, aki egyébként is érintve volt pszichésen már gyerekkora óta. Ugye tudjuk, hogy nagyon korán meghalt az édesanyja, meg ahogy mesélted itt nekem, ugye a korai
anya-gyerek kapcsolat is nagyon problémásan alakult, hogy nem engedték, hogy az édesanyja szoptassa, aztán ott hagyták egyedül egy pár hónapra, mert a szívbeteg édesanyának szanatóriumba kellett vonulnia. Szóval, hogy Csát maga is érintve volt ebben a témában, és egyébként Kosztolányi azt is kifejti, hogy az irodalmi működése, meg az orvosi pályaválasztása mind-mind valahol egy ilyen nagyon mély belső öngyógyító törekvésnek volt a kifejeződése. Orvosi, pszichiátriai esettanulmányokat kezdő színre vinni, és olyan, mintha a lassan hanyatló irodalmi írói kreativitását azzal próbálta volna először kompenzálni, hogy na akkor most elkezdek más forrásból dolgozni, és ugye ez a stílusváltás volt az első, amire mondjuk Kosztolányi is felfigyelt, hogy itt valami gond van Csád Gézával, és azt is tudjuk, hogy aztán ez tovább folytatott olyan mértékben, hogy az általa kidolgozott elmélet, az ő komplexus elmélete, ami szerintem nagyon érdekes, mert a kompenzáció elvére épül ez, ami azt jelenti, hogy vannak bennünk különböző komplexusok, hatalmi, anyagi, szexuális, stb., amik különböző mértékben befolyásolják a viselkedésünket, és ha az egyik nem működik jól, akkor a másiknak a felerősítésével ezt egyensúlyozni lehet. Ez nála is így volt. Tehát ahogy az esztétikum hanyatlott benne, elkezdte kompenzálni azt a racionalitással, vagy az elemzéssel, vagy a természettudományos látásmóddal, és ez egy darabig még működött, de aztán további tényezők jöttek be, aminek a hatására bekövetkezett az, amit ő úgy nevezett, hogy az írói bedugulás, ami hihetetlen, ő megviselte őt, mert hogy az írás az neki egy ilyen alapvető dolog volt az életében. Csádnak a rajzaiban visszatérő motívum a nő, hát persze, és ezeken itt különféle nőtípusokat lehet látni, meg különféle pozíciókban, meg helyzetekben, és tulajdonképpen ilyen szeriálisan rajzolta ezeket a nőket, a polgáritól egészen az örömlányokig. Egyébként az egyetemi évei alatt elég sokszor járt bordélyházakba, amúgy az unokatestvérével is, Kosztolányi Dezsővel, úgyhogy az eleinte még kicsit zavarba volt, meg sikertelen volt ezekbe a kis kalandjaiba, de aztán elég jól belejött, és tulajdonképpen a jegyzetfüzeteiben, meg a naplóiban, meg az orvosi rendelőkönyveiben rengeteg ilyen női ábrázolás látható. Nagyon érdekes az, hogy női ruhát is tervezett a feleségének, és tulajdonképpen nagyon részletesen megtervezte, hogy milyen anyagból legyen, meg elől milyen masni legyen, meg milyen legyen a szabása, szóval ez nagyon, nagyon érdekes. Ugye ő részletesen vezette a szexuális együttléteit a feleségével, meg nem csak a feleségével, de tulajdonképpen mint egy táblázat, mint egy Excel jelezte az alkalmakat, a pózokat, meg mindenféle ilyen részleteket. Ez a nagyon heves, intenzív érdeklődés téma iránt az egyrészt magyarázatot is ad arra, hogy miért is fogta őt annyira meg a pszichoanalízis, mivel tudjuk, hogy a pszichoanalízisnél is a szexuális ösztön képezi mindennek az alfáját és omegáját, tehát hogy ebben ő saját magára tudott találni szerintem. Másrészt viszont ugye az ő szerelmi életével kapcsolatban az egyik nagyon sokszor említett aspektus ez a promiszkuitás, tehát hogy ő nagyon sok nővel tartott fönt kapcsolatot, és ezek nagyon sokszor csak a szexualitásnak a területére korlátozódtak. Tehát, hogy ezek nem teljes értékű kapcsolatok voltak, hanem részkapcsolatok, és hát ugye ennek a mentén azért nagyon bele lehet látni Csád személyiségnek a problémás oldalába. Tehát akár még úgy is fogalmazhatunk, hogy ő túl szexualizálta az életét, azért, mert valószínűleg volt benne belül egy olyan fokú hiány vagy törés, amit ösztönösen így próbált magában meggyógyítani vagy kompenzálni.
És hát az, hogy itt mennyire nem egy önmagát átadó, teljes értékű, intim kapcsolatról is van szó, szerintem azt nagyon jól mutatja, hogy a rajzai között nagyon sok nő hátulról látható, tehát hogy neki ez egy nagyon fontos nézőpont volt a nőről, és hát ez a személytelenséget sugározza benyomásom szerint, tehát hogy ő nem igazán a nőnek a személyiségére, hanem sokkal inkább a testi adottságaira helyezte a hangsúlyt, valahogyan ez az, ami őt megragadta, és ez magyarázza azt a választást is, ami a feleségével kapcsolatban szokott előjönni, ugyanis nem értették a kortársai ezt a választást, hogy miért pont ez a nő ragadta meg őt, és azt tudjuk, hogy először neki sem igazán tetszett. Tehát, hogy slamposnak és nem túl szépnek látta Jónás Olgát, aki egyébként pontosan ugyanakkor jött az ő életébe, ez az 1910-es év körül, amikor elkezdte a gyakornoki állását, meg amikor morfiumot is elkezdett használni. Tehát, hogy itt ez ugye nagyon érdekes konstellációként áll össze ez az egész kép, és hát a magyarázatok szerint azért ragadta meg annyira, mert hogy nagyon jó szexuális életet tudtak élni egymással, és hát a Csátnak voltak ezek a túlhajszott szexuális ellenére bizonytalanságai voltak saját magával, meg a saját képességeivel kapcsolatban, és hogy Olga esetében ez a félelem, ez valahogyan nem volt jelen, és ez számára nagyon megerősítő volt, de azt tudjuk, hogy később a kapcsolat az nem alakult harmonikusan, hogy nagyon sokszor vitatkoztak, veszekedtek, nem értették egymást meg, és hogy Csátnál megjelent bizony az erőszakosság a nő irányába verbálisan is, sőt fizikailag is. És hát azt is tudjuk ugye, hogy milyen szomorú vége lett a kapcsolatnak, mert ahogy Csátnál egyre inkább elhatalmasodott a morfium használat, és épült le a személyisége, egyre inkább eluralkodtak rajta a féltékenységi téves eszmék, a paranoiditás, és egyre inkább a rossz nőnek a képzete kezdett az ő fejében eluralkodni a nővel kapcsolatban. Mutatja, hogy Jónás Olgával lejegyeztette, vagy hát Jónás Olga leírta, hogy közös elhatározással lettünk öngyilkosok. Ez pár nappal azelőtt a tragédia előtt történt, mikor Csát Géza 3 golyólövéssel megölte a feleségét a saját revolverével. Itt igazából nem tudni, hogy tényleg mi történhetett. Minden esetre Csát megpróbált öngyilkos lenni, de aztán az nem sikerült a tragédia után, úgyhogy elmegyógyintézetbe került Bajára, aztán a család kérésére átvitték Szabadkára, és ott történt az, hogy onnan megszökött, és át akart jutni a határon Budapest felé, mert ugye akkor már lezárták a határokat, és ott elkapták a határőrök, és a nála levő összes drogot, vagy hát ilyen mérget bevette, és ott meghalt. A pszichoanalízis tanítása szerint a felnőttkori szerelmi választásban mindig nagyon nagy szerepet játszanak a korai tapasztalatok, tehát hogy mondjuk egy férfi, Csát Géza a későbbi feleségével a kapcsolatában nagyon sok mindent belevisz abból, amit gyerekkorában a nővel kapcsolatban megtapasztalt. És ebből a szempontból nagyon érdekes az, hogy az ő egyik leghíresebb novellája az Anyagyilkosság, és hát tulajdonképpen itt a drámai vagy tragikus az, hogy élete végén valami anyagyilkossághoz hasonló dolog tényleg megtörténik az ő életében, és hát az sem véletlen, hogy akkor történik meg, amikor ő már ezeket a fantáziait és indulatait nem tudja művészként megfogalmazni, mert hát ugye szintén a pszichoanalízis tanítása az, hogy ha egy szenvedély képes magát szavakban kifejezni, akkor nem fog megvalósulni. És vice versa, hogyha egy szenvedély már nem képes szavakba kifejezni magát, akkor sokkal nagyobb az esélye annak, hogy ez meg is fog valósulni. Egyébként elég sok novellájában van gyilkosság, vagy a halál motívuma, például a Rozi, ott konkrétan egy feleséggyilkosságról olvashatunk, vagy az Eroikában ott egy ilyen hős, egy ilyen grandiózus, nagyszabású férfi haldoklását nézhetjük végig, úgyhogy vagy a Béka például. Vagy a Béka. Ugye ott is a feleségnek a halála, tehát hogy itt ez a
valószínűleg az anya halála, vagy a nőkhez való problémás viszony az így nagyon... Igen, nagyon sok haláleset volt egyébként körülötte, nem csak az anya, ami még a legmeghatározóbb, de a kishúga, a féltestvére, aki 4 évesen meghalt, meg körülött osztálytársa, egyébként a naplóban le van írva egy nyilvános akasztás is a Szabadka főterén, szóval ez az a korszak, ahol rengeteg kapcsolódása volt ehhez a halál témához. Tragédia után életben maradt Csátnak a lánya, Brenner Csát Olga, aki elvégezte a Zeneakadémiát és zenetanárnő lett, és él még a dédunokája Csát Gézának, aki viszont a Képzőművészeti Egyetemet végezte el, és grafikus művész lett, és itt láthatóak az ő grafikái, amik kicsit ilyen reminiszenciái a Csát novelláknak, szóval ilyen áthallásos, illusztrációs anyagok. Náluk pont az lett az elsődleges, ami Csátnál másodlagos volt, vagy mellék, vagy kiegészítő. Náluk az lett a vezető. Nem csodálkozhatunk azon, hogy ő ilyen népszerű és kultuszövezi, mert tényleg egyedülálló és nagyon sokoldalú, és pont a maga torzóságában vonzó az, ahogyan ő ilyen mélybelátást, vagy ilyen mélybepillantást engedett a saját lelkébe, azon keresztül, hogy annyira sokoldalú és annyira mindent felülevő volt az ő munkássága, és az az érdekes, hogy ez adja egyrészt az ő művészi sikerességét, és azt, hogy olyan izgalmas, amit csinált, és ugyanez volt a forrás az ő tragédiájának. Tehát, hogy ez megmutatja azt, hogy a kreativitásnak nem csak fényes és világos és győzedelmes oldala van, hanem van egy sötét oldala is, és hát neki mind a kettő nagyon mélyen megadatott az életében, és hát ugye ezzel tartja ő lázban tulajdonképpen az utókort a mai napig.